Sziasztok, itt újra, ezután folytatjuk a Professor Layton in the Last Spectre-t. Te hallottok a melódiát a ködben, Layton, Amy és Luke a fúrója után kutatnak. De hol van a fekete piac, az itt a kérdés. Na, nincsen puzzle. Mi a polgármester van a... e mögött? Nevetséges. Viccelődni! Újabb puzzle. Cool. Fincs. És mérjük egymást. Gázottak együtt. Élvezi a természetet. Meg tudom védeni magam. Cool van megint. Cool, very cool. Egy újabb érdekes matematikai kérdés. Amit láthatjátok a következő egyszerűen. Testvér szorozva nővér szorozva húg egyenlő 36. Férfi fiú testvér plusz nővér plusz húg 13. Tehát úgy kell kiszámítani az egészet, hogy kijön 36-ra, a másik pedig 13. Tehát először keresni kell valamit, ami egyenlő 13-mal. Hát itt többféle válasz is lehetséges. Például 9-2-2. Hát 9-2 az 18, szorozva 2 az 36. De azt sajnos nem fogadták el elsőre, úgyhogy azt ki kell hagyni. De viszont 6 plusz 6 plusz 1 az 13, tehát 6x6 az 36, és szóval 1-en marad a 36. Tehát ez kell be, következő kell venni 6. 6 és 1. Miért lecsi, és mindjárt megmutatom. How about this? That was it! Pontosan. Ez az ilyesmi akkor szokott működni, amikor az idősebb testvérek ugyanabban az évben vannak. Így az azt jelenti, hogy ikrek. A brother és az older sister. Az ikrek. Du. Hm.
Még rá! Kuma megint! Várjunk csak egy percet! Melyiket, melyik pászot fogadtam el? Ez most komoly! Ja, még egy-egy területet nem néztem meg. És még följebb. Itt 12 féle híd van. Itt az a kérdés, hogy melyiktől kell kezdeni? Összesen itt 7 kulmó van. Szóval minden de hidat fel kell használni, de mindegy csak egyszer. Hát hogyan lehetne ezt felmérni? Így. Aztán így. Így. Így és így. Úgyhogy a D. A challenging puzzle, to be sure. I love the thrill of a good solution. Ez a pikorát! Na, dolgos most. Újabb a hal küldetés. Ja, egy kicsit a szószámtam, nem mindegy. És tudtam a választ. De biztos kell egy... meg ide is egyet. Did you see that? Még kell okosan gondolkodni. Itt szereztünk be. Kemény nap volt a tegnap. Megszereztél, amit akartál? Hogy mit tartod? Nem. Esős pillanatokra tartogatta a pázot. És fehér cicusok. Úgy kell csinálni az egészet, hogy mindenvel kettő-kettő legyen. De hát amikor annak tehát az ez.
srácok! A miértjét nem is igazán tudom. De minden legalább nincs három. Azt legalább tudjuk. This took some creative thinking. No puzzle is without an answer. As it all means. Now we put it on a spectrum. Most jobbra. Most ide be lehet menni. Harmincadik. Valaki itt hagyott egy tonna a könyvet. Próbálj számolni a könyvet, de nem látszak rendesen. De ez könnyű kiszámítani. Itt van 5, itt 2, itt meg 3. De ha innen nézzük, akkor innen van 2, 4 és 5. Ami azt jelenti, hogy az egyik oldalon, vagy a felső részeket inkább nézni. Itt az látható, hogy 3 van. Ez meg kékes könyv. Ez is kékes könyv. Ez zöldes pedig úgy 4-es. Ez pedig 2. Tehát ki kell adni ezt. Így akkor kiszámítva az egészet 5, 7, 10, 12 és 16. Some puzzles must be met directly. A gentleman leaves no puzzle undone. Ez a hot word. Kifelé. Nem megvan, a
hallott Londont. Mikor Davis szangolja. Itt nem jártunk biztosan. Ez a régi gyár. Szennyezi a vizet. Biztosan majd egy rejtett pász. Rejtett pászol. Huszonhét fél doboz van de egy kockában. És némelyikben X-e. Meg kell tudni, hogy mennyi X-er van benne. Ezt nem ehhez kiszámítani. Csak így meg kell számítani. 1, 2, 3. Ezeket mínuszba kell venni, és akkor 4. Itt most volt csak először, úgyhogy ez így 5. This took some creative thinking. No puzzle is without an answer. Ez egy 110. Nekem kellett azt kiszámítani, hogy a kocka. Hogy az életnél, hogyha lenne egy Rubik kocka a kezedben. És az ő pászolja következik. Sebastian. Mikor az a hétel, akkor egyedül volt. Egy idő létét a puzzle fejtik el. Itt a magasságot kéne figyelembe venni. Jaj, lábmagasság, ezt lábmagasságban mérnek mindent. A fény vajon hány láb magasságban van. Azt nem lehet kiszámítani, mert itt egy láb magasság, csak kicsit, hogy... De ha kiszámítjuk rendesen így, és így. Akkor egyszer megszámolni. De annik is rájöttem a helyes válaszra, első. A válasz 4. I'll handle this one, professor. You can't let a puzzle intimidate you. 1160. 4 láb magasság. Itt vannak a geometriai elemek, hogy mi szerint kellett volna meg kiszámítani az egészet. Mert itt van egy háromszög. És minden oda a figyelme kellett itt menni. De itt úgysem számít semmit a 10-es. Thank you.
Szóval elengedte egy gyárvezetőjét. Was to on céloz? Black Raven Turf? Szóval a fekete holló. Jó papa guy tud csinálni. Jó papa guy! Azon a kötélhídon van tovább. De még miért arra mennék? Nézd azt a kocsit. Miért kéne hagyni az automobilt? Leighton Mobile. Igen, nem vezetett mi soha. Na, ez kellett nekem. Igen, később a munkába. Igen, elgrőztem. Litográf is van most. Cukorkát akar vásárolni? Micsoda? Hülye udvariatlan. Felnőttek, de itt nem az. Egy-egy se adnál nekem. Lutok viszont adnak. Ha akarnak. De udvariatlan. Hát bárcsak vehettem volna egyet is addinám neked. Már később. Dühösnek látszom. Hát a fekete piac el kell tudjátsik. De egy normális itt a hely. Kérdezősködjünk. Thank you.
Tudsz valamit a fekete piac? Az a turisták. Olyan puzzle. Négy barát találkozik egymással, hogy megosztják egymás között a gyümölcsöket. A banánt, a grapefruitot, hogy nevezik. Melyik között a harmadik és egyik barát, hogy megszerzik a grapefruitot, meg az a dinnyéket. De hirtelen futniuk kellett, amilyen gyorsan csak lehet. Hol találkozhattak? Na, a hangsúly pontosan itt van, hogy amilyen gyorsan csak lehetett. De itt a gyorsaság nem működik, ahogy itt se. Tehát a leggyorsabb a futás az itt lehetséges. Some puzzles must be met directly. A gentleman leaves no puzzle undone. Igen, itt gyorsan futtak, mert héten eltették. Így tudnak olyan gyorsan, mint amikor a lejtőn mennek. Tehát a lejtő helyes haszítják. Lég. Hát furcsa az a... és ijesztő is a fekete piac vezetője. Senki nem állt az arcán. Kérdés, könnyünk tovább. Előre. Újabb pász. Fél alkalmat. Apple picking. Itt a következőt akarják kérni 5 almából. Hát könnyű lenne ezt kirakni, hogyha 6 lenne belőlük. Hát akkor itt lenne 1, itt 2, itt meg 3. Csak hogy itt 5 van, itt megnehezült az egész. Tehát... többet kell tartalmazni az almáknak, mint itt, és többet, mint ott. Tehát ide csak egyet lehet behelyezni. Ide 2. Mint ahogy ide is 2. Csak hogy ez így még egyenlőség. Hogy lehet elérni, hogy több legyen itt? Egyszerű. Másra eltaláltam. Csak ide be kell helyezni ezt a kis kosarat. És akkor? A challenging puzzle, to be sure. No puzzle is without an answer. Ez a 215. Így akkor 3 plusz 2 lesz. Könnyű, Woody?
Rabblebletting. Tweets. Legyó. Fájdalmas. Mi a gond? Elment már régóta fog, és nem tért vissza. Hát nem gondol rá. Senki nem tud semmit a fekete piacról. Nem hiszem, hogy itt van. Talán ával egy. Hogy találjuk meg. Oké, tudnia kell. Még többet kell kérdezősködni. Még két út van, hogy nem fejeztünk fel. Sokkal tudni, hogy nehéz munkál. Mert elég durva, sajnálom. Hol a fekete piac? Létezik-e? Tagad minden. Semmi. Az öreg, hogy biztos többet tud. Még egy ide lerejtett puzzle. Ez könnyű kérdés. Az első és harmadik egyetemben egyenlő, de vajon második nagyobb, kisebb vagy egyenlő? A válasz könnyű. Egyenlő. Some puzzles must be met directly. A gentleman leaves no puzzle undone. Hát itt kell kiszámítani az egészet. 9 minusz 4 plusz 1. Majd 4 minusz 1 az 3. Plusz 4 minusz 1. Az 6. 9 minusz 4 plusz 1 megint. És akkor ki jön
we're in. Jó, könyv most beszélgetni. Egy halapás. Ne, sokszor. Itt utolsó. Elnézést. Hát vagy nem lehet beszélgetni. Ezek szerint. Mi mindig itt vagytok? Egy cukorkolás tanatok. Ez az utolsó lát. Kérdezősködnénk a fekete piac. Van a dolgot? Még pászolói csejük. Cukorok a számolás. Ez is ugyanúgy, mint a kártyában. A pik, a tref, a kör és a káró. Hogy lehet ezt kiszámolni? Hát itt jó kell vigyázni. Ha jól van, megnézitek ezt. Ez nem úgy hasonlít rá, mint ez. Ezek nem egy formák. Ez olyan, mintha ketté lenne törve. Hogy a károt ketté törték itt, és itt. Úgyhogy gyakorlatilag kör. Ez közül mindig tref. Tehát és a pikkekből itt csak kettő van. Tehát ez egy, és a kábó pedig egy, kettő, három, három és fél és négy. A körökből így akkor egy, kettő, három és négy. Úgyhogy már meg is adom. Négy. Három. Négy. Kettő. A challenging puzzle, to be sure. I love the thrill of a good solution. Ez a 280 pikar. Még kell kiszámítani. Tehát jó, oda kell figyelni az ilyesmi. Szimmel. Egyik, aki vette azt a cukorkát, beszélt róla. Sötét moda. Vezetőjük. Gyakran veszted cukorkát? Igen. Tvíc mindig itt sindő. Veszélnek el vele. Most figyeljetek. A fekete holló. Look out! Who's that? Stop there! Oh, what are you doing? No, Luke, wait! Más ajtóból sűn. Máshonnan is sűn. Hát ilyen gyors nem lehetett. Valaki nagyon rossz szakolni akar. What is this madness? Mi ez az őrültség? This is ridiculous. Ez nevetséges. Wait, over there. No, there. What's going on? Mi folyik itt? I am
the black raven. Fekete hó. Üdvözlök a diétet. You come here asking all sorts of questions. Now why is that? Miért kell? We are interested in a particular item. You? Yes, everyone is searching for something. Mindenki kér valamit. Very well then. But first, you must prove that you have what it takes to barter. Bizonyítanom kell van. You'll have to figure out the rest on your own. De mit magamtól kell megtudnom. Ki volt ez? Egy a fekete egy csapat, akik irányítják a fekete piacot. Tehát mi ez a poppy? Mit szélt? Kérdezősködjünk akkor. A fekete... Honnan tudom? Tefé néni mondta. Amit hat. Ja, ez nagyon jó. Ez egy nagyon jó fejtörő. Tehát 1-től 120-ig azt akarja, hogy azt akarja tudni, hogy hány egyes van. Ez kiszámítani nem nehéz. De itt lassan gondolkozatok. Tehát, hogy kell kezdeni? 1, 10, 11. Tehát egy 2 egyes van. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. De utána nem 20-szal kezdődik, hanem 21-jel. Aztán 31, 41, 51, 61, 71, 81 és 91. És azután jön a nehezebb. Mert utána 100-tól 120-ig végig. 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119 és 120. 53. This took some creative thinking. A gentleman leaves no puzzle undone. Ezer hangzás húz. Igen, 11-2-szer, 111-et 3-szor. Ahogy látjátok, az egyeseket itt. Ez nagyon könnyű, nem is kell hint hozzá. Jó a vonatozás. Hol a fekete piac? A medálmat segít. Lássuk csak.
Ez biztosan egy madárnak a szárnya. De több is van belőle. De előbb még egy vonat. Jaj, nem, így. Tehát, hogy kell ezt csinálni? Na, most itt már nagyobb akadály van, a kocsi. Át kell, hogy haladjon mellettem ahhoz, hogy átmenjen a vonat ide. Ha neki megy, az már crash. Úgyhogy időt kell nyerni, méghozzá így. De aztán nem, hogy oda rohannunk szépen így, hanem szépen ide. És akkor átmegy ezen, aztán le, így, és ott a föl, és kész. És átment. Négy már megvan, már csak hat kell. Akarsz valamit? Tudsz valamit a fekete piacra? Talán. De nem fejtjük meg a pázot, talán nem. Tehát itt fej meg írás van. Azt akarja, hogy egyenlítsem ki itt a helyzetet. Úgyhogy van itt 5 darab fej és 2 írás. Egyiket meg lehet fordítani. De csak is egyet. És hogy lehet megoldani? Egyszerű. Csak el kell tenni az egyik fejet, és akkor így ki van egyenlítve. Like this. Some puzzles must be met directly. No puzzle is without an answer. Ez az answer meg. Az ajtó kinyílik, hogyha a darabokat egyesítjük. Hogy érde ezt? Nem tehetem, hogy jól. Akkor veszem nyom. Szóval keresem meg a kémében. Csinni az kémint jelent.
aki nem tudná. Most kémény az az ki? Kettő megvan, mi kettőbe kell szerezni. Kétszer adott, az nem adom még egyszer. Szállod, hogy kérdezhet. Mert átláttad? Nem tudom semmit. Fokána. Az esély. Szóval valami esenyőre gondol. Azt hiszem, sejtem melyik lehet az. Megvan! Még egyet kell szerezni. Ja, még vele nem beszéltünk. Két puzzle-t megfejtünk. Na ez egyszerű puzzle. Itt nem idős még hintet sem alkalmazni. Mi már közel vagy? Done. This took some creative thinking. A gentleman leaves no puzzle undone. Amazing. Északi piacon van, de elejtve. Meg egy húklóv.
Mindez a majd a... Akkor menjünk már az északi piacra. Kérdések. Fekete piacot keresik. Nem tudsz semmit. Na, ismeres neked ez a medál. Honnan szerzted? Tehát elváltó. Akkor fejtsd meg azt a pázot is. De azt már nem olyan könnyű kirakni. A kettes is el kell itt mozdítani. Utat kell adni ezeknek. De úgy lehet, hogy csak hogy a kettest egyszer elengedem. Még nem mehetünk ide. Ki kell engedni az egyest. A challenging puzzle, to be sure. No puzzles without an answer. Ez egy csak 11 pikora. Húzzal meg lehetne csinálni. Jaj, nem a... Így egy. Itt volt elejtve. Itt a buborka, csak két buborka lenne szükség. Egy ide, a másik pedig ide. Go! Tehát emiatt a sebesség miatt, hogy kigyorsítson. And done! Másik itt mi van? Biztos, hogy ez a jó hely. Menjünk messzebb. Na, még egy jelent, egy puzzle. Jó helyre kell esnie, hogy a gólba bevenjen. Úgyhogy most hintet fogok alkalmazni. Több mint egy út van a gólhoz. Ugyugorjak le.
Aztán... Teljesen a balra. De... Aztán harmadik. Aztán jobbra, le, fel. Aztán jobbra, le, fel. Aztán le, fel. Like this. Aztán balra, le és jobbra. Balra, le és jobbra. Hát szerintem nem kell többet elolvasni. Some puzzles must be solved directly. I love the thrill of a good solution. Ami boka. Exhibition. Hey, what the fuck is being done? Most már maszk is megvan. Aukció. Biztosan, hogy ott vagy a szennyilag. Mi a nehéz abban, hogy időt nyerni, és pénzt is, időt is pénzt nyerni, és hazamenni a család. Kikapcsolta le a videót. Majd van. A fekete holó. Glad you could make it. Örülök, hogy megcsináltad. Your puzzle solving skills are most impressive. Nem igaz a puzzle képességem. Talán a fejka igazam. What do you want? Mit akarsz? We are looking for an ancient flute. I understand that one was recently sold at auction here. Jó, aukcióban adták el. Maybe it was. Maybe it wasn't. Talán igen, talán. Why would I tell you? Miért mondanám? Well, perhaps if you told us, then I wouldn't feel compelled to expose your true identity. De hogyha elmondanád, nem elég olyan, hogy vagy a módi kérdezett idegy. What? Really, Mr. Layden? Repeat yourself! Ismételj meg! Ismételj meg! If I impressed you before,
Why doubt me now? Especially since we spoke earlier. To all of you. Preposterous! You know nothing about us. I mean, about me. Perhaps not. But are you willing to take that risk? Koszkászok? I shall keep quiet if you help us. Ha segítesz, akkor csömezzük. How could you know? Honnan tudtad? Tudod, ki a fekete holló? Mi volt az egyetlen, aki tévedésből látta? Látható az volt, hogy teleportált magát egy másik helyre. Mintha gyors lenne. Hát többen van a furcsaság. Azt kell megfejteni. Hogy tudott a fekete holló az egész piacra átmenni? Hát ez nem lehet, hogy világklasszis sprinter. Olyan nincs. Szuperkérség az szintén nem. Ez biztos, hogy trükk. Nem lehet, hogy senki ilyen gyors. Senki nem lehet olyan gyors, hogy teleportálja magát. Mi lehet a trükk? Hát semmit nem vehetett fel a lábára. És egy tükör sem lehetett ott, mert hát... Hogy lehetne az tükör? Így célja és az, hogy mi többen is benne volt. Többen is felöltözhettek fekete hollónak, hogy ne sejtsik. Ugye azt a kosztümöt vehették fel. Az ütözés közben észrevettem valamit a... sokáigban. De a következő fekete holló nem használta azt a tárgyat, amit láttam. A cukorkát. A cukorka volt elrejtve. De felnőtteknek nem adnak elő cukorkát. Tehát ez azt jelenti, hogy tudod a fekete hol hozzáadni a cukorkához? Egyszerű a válasz. Hát biztos, hogy nem vesztegethették meg, ostoba lenne elfogadni. És nem is lophatták azt a cukorkát. Tehát az egyetlen válasz az, hogy mind gyerekek. Igen, gyerekeknek ad el cukorkát. Szóval gyerekek a fekete holló csapatot. Ezek itt mind. Tehát még egy valaki biztosan van. Ez a Facebook-on pedig ugyanúgy. Egyike azoknak. A neve Crow. Puzzle megoldva. Ügy lezárva itt is. Igen, de ő a fekete holó vezetője. Örülnék neki, hogy titokba tartanád ezt a fogyasztókat. Persze. Tudsz valamit egy furuljáról?
akkor menjünk ide. De előbb... Hát itt fejezéseket tartanak. Hát a fekete piacnak vállalatra van szüksége. Egy évvel ezelőtt eladtak egy fúróját. Egy Spectre fúróját. Egy gazdag ember a Hyrule Hillből, akit úgy hittak, hogy Bard. Bard Manorban élt. Akkor beszéljünk Barddal. Csak hogy meghalt egy évvel ezelőtt. Miután megvette azt a fúróját? Mi történt vele? Nem tudja. De távol kéne tartani magunkat a Bard Manortól. Boszorkány miatt. De volt egy lánya, Ariana, akit egy dolog elálkoztak. Aki betegesett volt róla, az úgy végzi, hogy megbánja. Igen. Tényleg? Senki nem van ostoba, hogy menjen oda. Mindenki tudja, hogy Ariana egy bosszorkány. De ezek szerint Arianával kell beszélni. Közkról. Nem tudom, mit csinálsz. Szállalkozott bosszorkány. Szerintem itt mentsük el, mert így is túl sokáig voltunk. De ezt nézzük végig így. Na, tehát hogy is történt? Azt akarod, hogy használj kódot, ugye? Valaki keresi a fekete piacot. Igen. Szerezd meg mindenkit. Nem volt az jó. De meg... Igazán volt. Vágya van. A vécskók, akik köldözte minket, talán tudnak úgy játszani. Hát talán jobb lenne, hogyha egyikünk vigyázna. Mindenféle sérülés? Szézelmény. Mit tett itt a cukorkám? Csak vettem. Vicc, hátszor kelljen, míg elmondanom. A fekete halló nem eszik két cukorkát.
Rádelene. Ütős. Na, de gondolunk ezek később. Jobban érdeklődött a felnőtt, aki követett minket. Ijesztő volt. Aranyos is. Most szép volt és ijesztő. Mások, hogy milyen, de okos, és ő is a barátai. Szóval ők direkt már erre kitervelték, hogy fejtsük meg azokat a pászlokat, azt akarják, hogy eljöjjünk, hogy így ki is valójában. Hát azt is kitervelték, hogy medálokat fognak szétszórni, hogy készen álljanak. Az aukciós házban lesz majd, hogyha megtalálják. Szóval direkt akartok velük packázni. Igen, az is benne volt, hogy öldözködjön Fekete Hólónak. Jaj, hoppá. Vissza a városba. Hayard Hill északkörre van a városban, de North Elton. A másik oldal. Tehát ott a tető részén van Bard Manor. Menjük hozzá ott. Hosszú séta lesz. Jó lesz? Igen. Még a szét ellenére is itt. Nem volt egy nagy kár. Repülyen köszönhető. Szóval pénzt használ fel arra, hogy segítsen többiek. Egy emberre újra építi mindenki házát. Nem egyedül. Elég gazdag. Nem érdekelt az apja. Csak szereti Miss Hallerit. De ők egy kérdezi bont. Ott a Greppi. Lady's Palace. North Alley. Rightway. Miért vegyünk át Yard Hillbe? Menjünk oda. Jaj, ne! Most ment el! Igen, ő itt Mr. Greppe. Én
Megyent ez? Kérdezik valamit? Tudom, fiú. Szóval elfosztottad a polgárség posztot. Hát rossz kedve van, biztos. Meg se hallgatsz. Egy megtörtség. Áj! Francba! Most a kérdés, mit lehet felkezdeni? Go fejjel! Gondolod, hogy ő a szolgálja? Nem tudom. Mit gondolsz? Jó, mentés. És ennyi. Ha tetszettem, felejtsétek. És legközelebb az 5. fejezettel folytatjuk. Minden ház olyan magas. Itt van a rendőrség is. És keresik a arany kertet. Meg jó, hogy itt volt náluk a turista vezető. Különben bármen, de majd legközelebb. Úgyhogy ennyi volt mára. Szevasztok!